Indul a Csorba Győző emlékév, készen állnak a programok. Díjazták a Pécsi érték nekem fotóit, értékes pénzjutalom a várostól. Csecsemő színházi bemutató a Bóbitában, a pécsi művészekre szabták a darabot. Köszöntöm nézőinket, önök a Pécs TV híradóját látják március 4-én pénteken. Tartsanak velünk! Idén lesz Csorba Győző pécsi költő születésének 100. évfordulója. Erre az alkalomra a város, a Dél-Dunántúli Regionális Könyvtár és Tudásközpont és a Csorba Győző Társaság közös programsorozatot indít. Az emlékév állomásait pénteken ismertették a sajtó képviselőivel. Azt szeretnénk, hogy a város polgárai minél jobban bevonódjanak ebbe, és minél jobban megismerjék Csorba Győző művészetét. A programsorozat egyik célja a pécsieket bevonni a rendezvényekbe, amelyeket a könyvtár épületén kívül kívánnak megtartani, mondja Miszler Tamás, a Csorba Győző könyvtár igazgatója. Az emlékév a Dél-Dunántúli Regionális Könyvtár és Tudásközpont Csorba Győző emlékszobájában indul. Itt találkoztak a jubileumi rendezvénysorozatot koordináló partnerek a sajtómunkatársaival. Mint megtudtuk, számos rendezvénnyel kívánnak megemlékezni a Csorba Győző könyvtár névadójáról, Pécs díszpolgáráról. Csorba Győző megyei könyvtár tavaly a Kossuth díjas, József Attila díjas író könyvtárigazgató leszármazottaiból, illetve irodalomtörténészekből álló és a város támogatással létrejött Csorba Győző társaságban közösen szervezi a város. Itt természetesen a város anyagilag is támogatja a programsorozatot, illetve rendezvényeknek is biztosít helyszínt. A legfontosabb, hogy a fiatalok megismerkedjenek Csorba Győzővel, hiszen a közeljövőben ők lesznek azok, akiknek kötelességükké válik a költő hagyatékának emlékének ápolása, teszi hozzá az alpolgármester. Az események a költő munkásságának egészét átölelik, minden korosztályt igyekeznek megszólítani. A Csorba Győző Társaság tervez egy füzetsorozatot is, amelyben olcsón tartalmas publikációk jelenhetnek meg, mondja a társaság elnöke, Nagy Imre professzor. Annak a baráti körnek a tagjait, amely Csorba Győző köré gyűlt, Csorba Győző személyisége formálta. Bizonyos szempontból valóban az ő művei ezek, tehát amikor mi ezeket be akarjuk vonni a Csorba Győző Társaság munkájába, például a konferencia előadóiként, akkor a Csorba Győző szellemiségéhez ragaszkodunk, és azt képviseljük, amelyet úgy lehetne mondani, modernség és nyitottság, és nemzeti elkötelezettség. A jubileumi év egyik csúcspontja a záró konferencia lesz novemberben, ahol költők, irodalmárok, színészek emlékeznek majd a 100 éve született Csorba Győző munkásságára. Legkorábban, március 10-én Takács Gyula Szőlőhegy című kötetének bemutatója lesz a Tudásközpontban. A Da Vinci kiállítás jegyeivel trükközött a Pécsi Múzeum, a NAV emiatt büntetett, írja a bama.hu. Mintegy 10 millió forint adóbírságot és adóhiányt kell fizetnie a NAV részére a Pécsi Janus Pannonius Múzeumnak. A 2014-es Da Vinci kiállítás jegyeivel trükköztek. 3 millió forint bírságot kell fizetnie áfával való trükközés miatt a Pécsi Janus Pannonius Múzeumnak, értesült a Dunántúli Napló. Az információt a múzeumnál és a kulturális intézményt fenntartó pécsi önkormányzatnál is megerősítették, illetve nem cáfolták. Ahogyan azt sem, hogy a lap tudomása szerint emellett mintegy 6-7 milliós adóhiányt is feltártak. A NAV forgalmi adóval való trükközés gyanúja miatt indított vizsgálatot, így ezt az összeget is be kell fizetniük. A pécsi polgármesteri kabinettiroda a lap érdeklődésére azt írta, hogy a Városháza nem kíván plusz pénzt, támogatást adni a múzeumnak a bírság és az adóhiány megtérítésére. Hozzátették, Páva Zsolt polgármester vizsgálatot rendelt el az ügy miatt, ami jelenleg is folyik. Díjazták a legjobb fotókat a Pécsi Érték nekem elnevezésű fotópályázat zárásaként. A megmérettetésre más hazai városokból és Pécset tanuló külföldi diákoktól is érkeztek képek. A díjátadó ünnepséget a Zsolnai Kulturális Negyed E78-as termében tartották. A Pécsi Értéktár Bizottsága még tavaly ősszel hirdetett pályázatot a Pécs épített természeti, szellemi kincsei vagy személyi kategóriában. Több mint 200 fotó
bemutatóból kellett mintegy 100-at kiválasztani a zsűrinek. A zsűri által véleményezett legszebb pályamunkákat a Pécsi Önkormányzat pénzjutalomban részesítette. Fénykép és montázs kategóriában Ruprek Judit munkája kapta meg az első helyezést. Tinédzser kategóriában a 13 éves Minorics Dóra adta be a legjobb pályázatot. A szottság ugye 2 évvel ezelőtt azzal a céllal jött létre, hogy feltárja azokat a pécsi értékeket, amelyek akár kulturális, akár épített örökségünk, vagy természeti kincsünk, vagy ipari műemlékünk, amelyekkel gyakorlatilag itt találkozhatunk Pécset, és a feltárás mellett pedig rendszerezhetővé, kutathatóvá, illetve megőrzévé tegye ezeket, és emellett pedig fölhívjuk a figyelmet is, mind az értékmentő munkára, mint pedig erre az értékgyűjtő munkára. Vendégünk a stúdióban Vörös László, a műszaki és informatikai kar docense. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Ezen a héten egy DNS szerkezetét építették meg, persze, hogy is mondjam, műanyag építőkövekből a volt pollák aulájában, a műszaki és informatikai karon. Nagyon látványos ez az építmény. Kérdés az, hogy miért került erre sor? Mi volt a céljuk? A cél az volt, hogy ha a hallgatók lelkesednek, akkor azt értékelni kell, ugyanis van egy fakultatív tárgy, amit úgy hívnak, hogy ábrázológiometriai alkalmazások, és ott ugye a csavarvonalakról, csavarfelületekről, ennek az építészeti összefüggéseiről volt szó, és említettem, hogy a DNS-nek hasonló szerkezete van, mint a csigalépcsőnek, csak 2 csigalépcső egyszerre. Erre is van egyébként építészeti példa, tehát például a Sombori királyi kastélyban van egy 2-es csigalépcső, amit nagy valószínűség szerint Leonardo da Vinci tervezett, vagy a kassai dómban, még a gótikus korból a Parler építőműhelynek a lépcső szerkezete, az úgynevezett királylépcső. Ez arra jó, hogy a szembejövő forgalmat szét lehet választani. Tehát az építészetben így használjuk. Tehát említettem a hallgatóknak, hogy a DNS-nek hasonló szerkezete van, és más jellegű tehetséggondozási és középiskolákkal való kapcsolattartási tevékenységből származik az, hogy van ez az említett modellező eszköz, és hogy hát pár szintjét ennek a DNS-nek meg tudjuk építeni, ugye 4 féle bázispár ismétlődik a DNS-ben, tehát néhányat, ha megismétlünk, akkor már látni fogják a szerkezetet. És ez sokkal izgalmasabb volt a DNS-2-es spirált megépíteni, mint ezeket az építészeti példákat valahogy átültetni? Itt az egyik fő motiváció szerintem az volt, hogy akkor nem rajzolunk, meg nem makettezünk a papírból, meg egyébből, hanem egy kicsit változatosabb lesz a tevékenység, és hát tényleg nagyon szemléletes is. Viszont mutattam, hogy ez már megépült a kutatók éjszakáján egyszer, és ez 2 éve volt. Tavaly meg a TTK-n volt az országos biológiai konferencia, a tudományos diákköri konferencia, és annak alkalmából ott is megépítettük, és ez több mint 5 méter magas modell. Tehát ez a látvány is hatott, és a hallgatók szerették volna megépíteni a teljes modellt. Ebből adódott, hogy ez ugye a teremben nem fér be. Az aulában vannak ezek az érdekes, szép felülvilágítók, tehát az egyik alá be tudtuk helyezni. Mindig a létra beszerzése az egyik nagy gond, az utolsó szintet azt már úgy 4-5 létra állásból sikerült csak fölhelyezni. De tényleg nagyon lelkesek voltak a hallgatók, és szinte rekordidő alatt fölépítettük a modellt. Mi lehet még ezen kívül? Tehát ábrázoló geometria, elindultak mondjuk most egy úton, mondhatjuk ezt. Mi lehet még, milyen alakzatokat, vagy milyen fajta olyan látványos megjelenési formái lehetnek ennek a kurzusnak, mint például most ez a DNS szerkezet? Most az egyik lehetőség az, amit az élményműhelyben szoktam
A téma miatt inkább felső tagozattól, de azért még egy fiatalabb gyerekeknek is tart foglalkozásokat, tehát felső tagozattól az egyetem, még én elég gyakran a többdimenziós kockákat szoktam ismertetni, ezzel a modellező eszközzel el is lehet készíteni, tehát felső tagozatos diákok is olyan hatdimenziós kockáig el tudnak jutni egy óra alatt, azt meg tudják építeni, és értik is, hogy miről van szó. Ez az egyik ág, aztán ez a többdimenziós kocka, ez összefügg például a csavarvonallal is, ami a DNS-ben megtalálható, és ebből egy művészeti kapcsolat is adódik, tehát a hatdimenziós kockának van egy olyan speciális modellje, geometriában azért ez ismeretes, aminek a nézete hasonlít nagyon a háromdimenziós kockának a vetített nézetéhez. És ebből következik az, hogy azokat a képzőművészeti alkotásokat, festményeket, grafikákat, amik térben lehetetlennek tűnnek, háromdimenziós térben, azokat mégis meg lehet építeni háromdimenziós térben, ha a hatdimenziós kocka két elemét felhasználjuk, mármint a háromdimenziós modelljének. Ezt 3D-ben meg lehet úgy építeni, hogy egy összefüggő szerkezetet mutat, tehát ami a képről leolvasható és térben lehetetlennek tűnik, az mégiscsak egy összefüggő szerkezetként megépíthető, és megfelelő nézetirányból a képet látjuk. És ezt, amikor ha megépítjük, akkor számítógépen az általamit programokkal át lehet úgy alakítani, hogy akár ferdén vetített árnyéka, akár egy fényképezőn keresztül nézett kép, az szintén a képet adja. Most van egy ilyen tervünk, hogy ugye az egyetem most 650 éves, tehát ezt az évszámot egy rács szerkezetként, dobozokból álló rács szerkezetként kirakjuk. Ránézésre nem lehet tudni, hogy miről van szó, viszont egy bizonyos nézőpontból látni fogjuk ezeket az évszámokat. Ja, hát sajnos nincs már több időnk erre a témára, hiszen a beszélgetésre szánt idő most lejárt, de legközelebb is várjuk, ha majd elkészül ez az egyetem 650 éves évfordulójára elképzelt modell, alakzat, nem is tudom, hogy hívják. A lényeg az, hogy láthassuk majd. Én nagyon szépen köszönöm, hogy ma a vendégünk volt. Köszönöm én is. Újabb kutyamérgezésről terjed a hír Pécsett a kertvárosban, ahol a napokban patkánymérget találtak a Melinda Parkban az arra járó kutyasétáltatók, számolt be a pécsma.hu. A sorozatos kutyamérgezéses esetek egyre aggasztóbbak. Most a Melinda Park és a Lőtéri domb környékén bukkantak rá a mérgezett eledelre, de nem ritka az sem, hogy a Diana téren, Rózsadombon vagy éppen a Krisztina téren kerül elő gyanús csontkupac, húsféleség vagy kutyatáp. Az állatkínzók rendkívül változatos módon dolgoznak. Sok esetben találtak már patkányméreggel beszórt kutya és macskatápot, szögekkel teleszúrt szalonnákat, fagyálóval, permetszerrel, rovarírtóval átitatott babapiskótákat. Szombaton lesz a Cini-Cini Muzsika című legkisebbeknek szóló előadás bemutatója a Bóbita Báb Színházban. A Csecsemő Színházban a szülők és gyerekek az adott darab részeseivé válnak, együtt élnek a szereplőkkel, és ha kell, akár be is kapcsolódhatnak a vidám, de mindig tanulságos történetbe. A Csecsemő Színházi előadásoknak Pécsett már nagy hagyománya van, hiszen a Bóbita Báb Színházban már közel 10 éve rendezik meg a legkisebbek számára a színes, szórakoztató, interaktív előadásokat. A rendhagyó zenés történeteket kifejezetten a 0-3 éves korosztály számára írták, különlegességük pedig az, hogy a szülők és gyerekek az adott darab részeseivé válhatnak, és ha kell, akár be is kapcsolódhatnak a vidám, de mindig tanulságos történetekbe. Folyamatosan van egy olyan törekvés, hogy együtt játszunk, együtt muzsikáljunk, néha eltérőek a nézetek, eltérőek az ízlések, de mindig kiderül, hogy nem jó egyedül.
Végülis ez a veleje, vagy lelkileg ez mozgatja a dolgot, és vannak eszközeink, tehát a kellékeink, tulajdonképpen a díszleteink is, és az igazi hangszereink is mind azt szolgálják, hogy ezt dalba ültessük, mondókába, versbe. A Cini-Cini muzsikát ebben a formájában Kocsis Rozi, a Győri Vaskakas Bábszínház igazgatója szerkesztette össze, de a pécsi művészekre szabta át. Magáról énekel, a saját nevét mondja a Cini-Cini muzsikába, hogy a Vonyiga hegedül, és hát ez kicsit összekapcsolja jobban a dolgot. Talán nem az van, hogy most kiállunk és elmondunk egy verset, hanem mi magunk meg is éljük, és ez most akkor rólunk szól. Kicsit így olyan, mintha új lenne, de közben mégis ismeri mindenki. A Csecsemő Színház nem ér véget a függönyök leeresztésével, hiszen az előadások végén a gyerekek közösen játszhatnak a darab díszletei között, kipróbálhatják a bábokat, mondókákat gyakorolhatnak és énekelhetnek a színészekkel. A Cini-Cini muzsikát az Apróságok és Szüleik március 5-én szombaton 10 és 11 óra 30 perckor meg is tekinthetik, vagy inkább át is élhetik. De ki elősétál, ő az emese, és követi úgy... Ideiglenes forgalomkorlátozás lesz március 6-án a Pécs-Harkány országúti futóverseny ideje alatt, írja a polisz.hu. A Baranya megyei rendőrfőkapitányság értesíti a járművezetőket és az üzemeltetőket, hogy a járműforgalom elől teljes szélességében elzárják 10 óra és 11 óra között Pécset, a Verseny utcát a Diófa utca kereszteződésétől a Megyeri útig, valamint időszakosan és szakaszosan elzárják 11 óra és 12 óra 30 perc között a Verseny utca, Siklósi út, 58-as számú főút, Pogányi körforgalom útvonalon a menetirány szerinti jobboldali külső forgalmi sávot. A teljes útlezárás időtartama alatt a járműforgalom elől elzárt útra csak az ott lakók, továbbá az útszakaszon található telephelyen dolgozók hajthatnak be. Kerülő útvonalként nyugati irányból a Megyeri utat, keleti irányból a Siklósi utat érdemes választani. A Baranya megyei rendőrfőkapitányság kéri a járművezetőket és az üzemeltetőket, hogy a megváltozott forgalmi rend szerint fokozott figyelemmel közlekedjenek. Pécset több mint 1000 rászoruló gyermek vehet igénybe a szünidei gyermekétkeztetést, amely során az ebédet ingyenesen biztosítják a fiatalok számára. Mindez idén közel 30 millió forintba kerül, az önkormányzat 6 millió forintos hozzájárulással mellett az állam csaknem 25 millió forintot bocsát a város rendelkezésére állami normatív agyanánt, írja a Pécs Ma. A városban néhány éve mindössze 1050 óvodás étkezett ingyen, idén már 3058 gyermek. A bölcsödések esetében a korábbi 190 helyett ma már 337 gyerek kap térítésmentesen ételt. A mostani döntéssel nem csak nyáron, de az őszi és a tavaszi szünetben is lehetőség lesz az ingyenes étkezésre. A napi egy meleg étel igénybevételét a szülőnek vagy törvényes képviselőjének kérelmeznie kell. A területi szociális központok elküldik az érintetteknek a kérelemhez szükséges nyomtatványt, valamint tájékoztatják őket a szünidei gyermekétkeztetés lehetőségeiről, módjáról és helyszíneiről. Híradónk végén főbb témáink még egyszer egy-egy mondatban. Indul a Csorbagyőző emlékév, készen állnak a programok. Díjazták a Pécsi Érték nekem fotóit, értékes pénzjutalom a várostól. Csecsemő színházi bemutató a Bóbitában, a pécsi művészekre szabták a darabot. Önök a Pécs TV híradóját látták, munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, kellemes hétvégét, viszontlátásra!